képviselőtestületi ülés, Ferenczi Péterné pedagógus várja leendő elsősei, terjed a skarlát, szénmonoxid mérgezést szenvedtek Szolnokon. Jó estét kívánok! Önök a nagykunsági híradót, a Karcag Televízió napi hírműsorát látják 2024. január 17-én 18 óra 5 perckor. Megtartotta a munkaterv szerinti ülését a Karcagvárosi Önkormányzat képviselőtestülete. A napirendi pontok megtárgyalása előtt köszöntötték Bertalan Józsefet, a Bertalan és Társa Kft. Ügyvezető igazgatóját, akinek 2023. október 20-án Pro Aquacultura Hungária díjat adományozott Nagy István agrárminiszter, a természetes vízi halászat ismereteinek, a szakma örökségének, az ökológiai alapú, horgászati célú haltermelés gyakorlatába történő sikeres átvezetéséért. Kun József Gergely, a Magyar Gazdakörök és Gazdaszövetkezetek Szövetsége jóvoltából, valamint az Agrárvállalkozási Hitelgarancia Alapítvány támogatásával 2023-ban meghirdetésre került Magyarok Kenyere, a Jövőért Ösztöndíj program keretében támogatásban részesült, melyhez a testület nevében Szepesi Tibor polgármester gratulált. A köszöntéseket követően a képviselőtestület felhatalmazást adott a polgármesternek, hogy 2024. január 1-től a 2024. évi költségvetési rendelet hatályba lépéséig terjedő átmeneti gazdálkodási időszakban az önkormányzat bevételeit folytatólagosan beszedje, kiadásait fedezze. A képviselőtestület egyhangulag jóváhagyta a 2023. évi költségvetési rendelet módosítását. Elfogadásra került a képviselőtestület 2024. évi munkaterve, a 2024. évi belső ellenőrzési terv, valamint a 2024. évi bankszámla hitelszerződés megkötésére tett javaslat. A Václav Felcák Alapítvány Dva Bratanki címmel pályázatot hirdetett, melynek célja a magyar-lengyel testvérvárosi és testvériskolai kapcsolatok támogatása. A pályázaton való részvételt a képviselőtestület egyhangulag jóváhagyta, melynek sikeressége esetén a Karcagi Sportegyesület labdarúgó szakosztályának tagjai vennének részt egy edzőtáborban, lengyel testvérvárosunkban, Krosno Odranszkijében. A 2012-ben Karcagról indult a Legszebb Konyhakertek Magyarország Legszebb Konyhakertjei programhoz, a 2024-es évben is csatlakozik a Karcagvárosi Önkormányzat. A Karcag Dózsa György út 2 szám alatti 12 négyzetméter alapterületű, nem lakás céljára szolgáló helyiség műkörmös szalon üzemeltetés céljára történő bérbeadásáról is döntött a testület. A 2024. január 1-én életbe lépő, a pedagógusok új életpályájáról szóló jogszabály miatt szükségessé vált a Madarász Imre Egyesített Óvoda alapító okiratának módosítása. A Karcagi Erőforrás Kft.-vel 2009-ben a K127-es számú termálkút kísérőgáz leválasztásához szükséges építmények és berendezések tekintetében kötött bérleti szerződés további 5 évvel történő meghosszabbításáról is egyhangú jóváhagyás született. A Karcag belterület 539/6 helyrajzi számú, kivett beépítetlen terület művelési ágú ingatlan 11 hektáros alapterületű részét a Karcagvárosi Önkormányzat értékesíti a Jászhegy-Szolnok vármegyei önkormányzat részére, mely az iparterület fejlesztése Karcagon elnevezésű projekt megvalósítása miatt vált szükségessé. A képviselőtestület legközelebb munkaterv szerint 2024. január 31-én szerdán 15 órai kezdett el tart ülést. Javában zajlanak az iskolába felkészítő foglalkozások a Refiben. Ferenczi Péterné pedagógussal arról beszélgettünk, hogy hogyan várja leendő elsőseit. Ferenczi Péterné tanítónő arról szólt, hogy több mint 20. éve tanít a Refiben. Igazából hagyományos módszerekkel dolgozunk, például az olvasás tanításában a hangoztató elemző összetevő módszert alkalmazzuk, ami igazából egy laikus számára furcsán hangzik, és olyan furcsa szavak, de
úgy történik a tanításunk, hogy a gyerekek meglévő ismereteiből bontogatjuk ki a hangokat, amelyekhez aztán később már megtanítjuk a betűket, és ehhez kapcsolódóan folyamatosan tanítjuk párhuzamosan a betűk írását és az olvasás tanulást. Nehéz egy kicsit a hangok összeolvasása, de ez a mesterség, ez minden elsősre vár, és azon dolgozunk, hogy ezt mindenki el tudja sajátítani, és megküzdjön ezekkel az akadályokkal. Matematikából is a gyakorlati tevékenységből alakítjuk ki azokat az ismereteket, azokat a fogalmakat, amire szüksége van egy elsős kisgyereknek, és az összes tevékenységünket áthatja a játékosság. Mindemellett fontosnak tartom azt is, hogy olyan modern módszereket és eszközöket használjunk, amik a mai gyerekek számára már nem újdonságok, de ezekkel lehet tanulni. Ezért aztán az iskolában modern kivetítőket alkalmazunk, amire mi is gyártunk anyagokat, és a tableteket is használjuk egyen-egyenként a gyerekekkel. Ezekhez saját magunk készítünk feladatokat, és ezek nagyban segítik a munkánkat, és fenntartják a gyerekek érdeklődését, hiszen a mai gyerekek már ezekhez az eszközökhöz vannak hozzászokva, és miért ne használjuk őket. Szerencsére a mi iskolánkban megvan a lehetősége és a feltétel ehhez. De emellett fontosnak tartjuk azt is, hogy a hagyományos tudás elemeket átadjuk, és olyan biztos tudást adjunk a gyerekeknek, ami megalapozza az egész iskolai életüket. Általában első és második osztályosai vannak. Ezen kívül a felső tagozatban énekzenét oktat, és az énekkart is vezeti. Ebben az iskolában már több mint 20 éve tanítok, és általában első-második osztályos gyerekeket, itt ez a profilom, de az első és másodikos gyerekeken kívül még éneket is szoktam tanítani a felsősöknek vagy nagyobbaknak, és az iskolai énekkart vezetem. Ez ebben az iskolában a feladatom. A pedagógus szólt az iskola előkészítő foglalkozásairól is. Elő kell készíteni a következőt, és ideje korán el kell kezdeni azt is, hogy a gyerekekkel megismerkedjünk. Az óvodások már alkalmasak arra, hogy bepillantást nyerjenek az iskolai életbe, és ezért szoktuk már október végén elindítani az előkészítő foglalkozásokat. Két hetente várjuk az óvodásainkat, hogy megismerjük őket, és egy kicsit közelebb kerüljenek hozzánk is, és otthon érezzék magukat itt az iskolában. Az előkészítő foglalkozások tematikája a hagyományokhoz, a jeles napokhoz, az évszakokhoz kötődik leginkább, és e köré csoportosítjuk a foglalkozások teendőit. Az idén eddig körülbelül 60 gyerek jelentkezett az előkészítőkre, és igyekszünk úgy kialakítani csoportokat, hogy egyszerre 4 helyszínen foglalkoztatjuk a gyerekeket, 4 kollégával dolgozunk együtt. Mindezt azért, hogy minél több figyelmet fordíthassunk egy-egy gyerekre, és összehangoljuk a különböző tevékenységeket, de így színesebbé is tudjuk tenni a foglalkozásokat, hiszen a kézművesség, a irodalmi részek, a mesék, a versek mellett még tudunk angol foglalkozásokat, vagy ilyen kis angol jellegű játékos tevékenységeket megvalósítani, és az informatikába is belekóstolnak a gyerekek, amit nagyon-nagyon szeretnek. Mondta el a tanító, majd arról beszélt, hogy a tanításban a hagyományos módszerekkel, a gyakorlati tevékenységen keresztül alakítják ki azokat a fogalmakat, az ismereteket, amelyre szüksége van a kis elsősöknek.
A modern világ taneszközeit is nagyon fontosnak tartják, hogy megjelenjenek az iskolai oktató-nevelő munka során, amelynek a gyerekek is nagyon örülnek, hiszen könnyedebbé és játékosabbá teszik az iskolai mindennapokat, a tanítást és a tanulást egyaránt. Terjed a skarlát. Idén több mint háromszor annyi beteg van, mint tavaly ilyenkor. A betegség nem csak a gyerekekre, hanem a felnőttekre is veszélyes. A betegség bőrkiütéssel, torokfájással és lázzal jelentkezik, akár súlyos szövődményeket okozhat, de antibiotikumos kúrával gyógyítható. A fertőzés ellen nincs védőoltás, így azt kérik az orvosok a szülőktől, hogy ne engedjék közösségbe a beteg gyereküket. A skarlát súlyos szövődményeket okozhat, ezért az orvosok szerint nagyon fontos, hogy mielőbb kezeljék. Tavasszal volt egy nagyobb súb, és most újra az influenza mellett elindult a felső légúrutokkal együtt, nem csak a vírusfertőzés, hanem a bakteriális fertőzés, és erre nagyon-nagyon jellemző a skarlát, amit a streptokokkusz okoz, ezt egy baktérium okozza, és legjellemzőbb tünete a láz, köhögés, fejfájás elesett állapoton kívül. Azért a kiütések, a tipikus kiütések, ez olyan, mintha a bőrön egy piros grízzel borított felület lenne, és kifejezetten jellemző a skarlátos torok, ami ilyen kis pöttyes, hólyagos garatívvel, és a málna nyelv, ami pontosan úgy néz ki, egy fehér lepedékesen, papillómák kint, pirosak, mint egy málna. Juhász Zsuzsanna háziorvos elmondta, hogy a skarlát ellen védőoltásunk nincs, viszont antibiotikumot rögtön kell adni, azért, mert a skarlát kórokozója a szívizmokat is, ízületeket is károsíthatja. A skarlát ellen védőoltásunk nincs, viszont antibiotikumot rögtön kell adni, ezért, mert a skarlát kórokozója a szívizmokat is, ízületet károsíthat, ezért nem engedjük, hogy kiállja a betegséget, tehát nem lesz természetes immunitása, hanem antibiotikummal tudjuk már kezelni. Ezért nagyon fontos a védekezés, ez természetesen a szeparáció, tehát egy skarlátos gyerek az fertőző beteg, ne menjen közösségbe, aztán vitaminokkal, felöltözéssel, hogy a szervezetnek a meggyengülését csökkentjük. A fertőzés leginkább a gyerekek között terjed, azonban nem csak rájuk veszélyes. Kifejezetten kismamákra még veszélyes, illetve gyengült immunitású szervezettel, tehát a krónikus betegségekkel, illetve nagyon veszélyes még az idősebb korban. Idén különösen megugrott a skarlátfertőzöttek száma. A szakemberek szerint ennek az az oka, hogy tavaly sokkal többen védekeztek maszkkal a vírusok ellen. Az orvosok azt tanácsolják, hogy a skarlátfertőzöttek ne menjenek közösségbe, csak így lehetséges megakadályozni a vírusok terjedését. Szénmonoxid mérgezés gyanúja miatt hívták a tűzoltókat Szolnokon egy városmajor úti lakásból. A tűzoltók a fürdőszobában működő átfolyós vízmelegítő környezetében már az elsődleges felderítés során is magas koncentrációban mutatták ki a mérgező gáz jelenlétét. A lakásban nem volt szénmonoxid érzékelő. Mint azt a Jászhegyen Szolnok vármegyei katasztrófavédelmi igazgatóságtól megtudtuk, a vármegye székhely hivatásos tűzoltója a fürdőszobában működő átfolyós vízmelegítő környezetében már az elsődleges felderítés során is magas koncentrációban mutatták ki a mérgező gáz jelenlétét, ezért értesítették a gázszolgáltatót és a kéményseprőipari szervet. A szolnoki hivatásos tűzoltók a helyszínre érkezve azonnal szénmonoxidra gyanakodtak, és a fürdőszobában lévő gázüzemű vízmelegítő környezetében műszeres méréseket végeztek, és igen magas koncentrációban mutatták ki a halálos gázt. A tűzoltók mindezeken felül a lakást környező ingatlanjaiban is méréseket végeztek, de ott szénmonoxidot már nem detektáltak. A házban élő három embert a mentőszolgálat munkatársai kivizsgálásra kórházba szállították. A lakásban nem volt szénmonoxid érzékelő, holott ezzel megelőzhető lett volna a mérgezés. A katasztrófavédelem hangsúlyozza, egy ilyen készülék a halálos gáz legkisebb mennyiségére is jelez, így a lakásban tartózkodók azonnal megkezdhetik a szellőztetést, és értesíthetik a tűzoltókat, valamint elkerülhetik a sérülést.
Egy szénmonoxid érzékelő csupán néhány ezer forintért megvásárolható, cserébe évekre garantálja otthonunk biztonságát. Fontos, hogy minden olyan ingatlanban legyen szénmonoxid érzékelő, ahol nyílt égésterű berendezés üzemel. A katasztrófa védelem az érzékelők pozitív és negatív listájával segít a megfelelő készülék kiválasztásában. Kedves nézőink! Napi hírműsorunkat a Nagykunsági Híradót látták. Riportjainkat újra megnézhetik internetes felületünkön a www.karcaktv.hu weblapon. Viszontlátásra!